Van az Európa Parlamentnek 2011-ben egy határozata, amely arról szól, hogy a kisgyerekeket minél kisebb egy ember, annál inkább próbáljuk távol tartani tőle az elektromágneses rezgő forrásokat, mert növekszik az agy tumornak a lehetősége. Igen sokat vitatkozunk azon, hogy ez a lehető legtávolabb, ez hány centi vagy hány méter, igen sokat vitatkozunk azon, hogy ez a forrás rezgés száma ennyi, annyi vagy amannyi, a frekvenciája, az amplitúdója mennyi, de az, hogy károsít, az biztos. Kiderült, hogy a számítógép hasznos használatában emelkedik az adrenalin és a kortizon szintnek a mennyisége, tehát az ember vérében bizonyos hormonok felszabadulnak, amitől egyszerűen egy idő után agresszívvé kell válni. A szteroid hormonoktól is, az adrenalintól is. Ezen felbuzdulva, figyelj, az amerikai egyetemeknek a igen nagy esetszámon való vizsgálatairól beszélek, ezen felbuzdulva nézték a többi hormon szintet is. És érdekes módon a dopamin szintet is emelkedni látták. A dopamin az azért felelős, hogy a figyelmünket egy helyen tudjuk tartani. Tehát a figyelmünk éber maradjon. Dopamin szintünk csökkenek, a figyelmünk a kószál össze-vissza. Ha rendben van, akkor tudjuk koncentrálni. A dopamin mennyisége, ha nézzük a számítógépet, emelkedik, és ehhez hozzászokunk. Azaz, hogyha nincs háttérzaj, ha nincs háttérvibrálás, ha nincs háttér számítógépes foglalkozás, akkor bizonyos emberek egyszerűen nem tudnak figyelni. Tehát ahhoz, hogy ébren maradjon, ahhoz neki állandóan valami zajt kell hallgatnia. Kimutathatóan pillanatnyilag érdekes módon az IQ-nkat csökkenti, orvosi vizsgálat, több tízezer emberen vizsgálva, csökkenti. Például Romániában adtak az érettségiző gyerekeknek ingyen számítógépet, 7000 gyereknek. Majd megnézték, ugye büszkék akartak lenni az eredményekre, a politika büszke akar lenni az eredményre, és ha van eredmény, legyen is. Ezt is kiosztották, és nagyon becsületes módon utána vizsgálták. Mi lett ennek a hatása? És az lett a hatása, hogy ezeknek a gyerekeknek az IQ-ja pontosan 10-zel csökkent. Azokkal szemben, akik nem használtak számítógépet, nem volt rá lehetőségük. Ez egy becsületes tudományos vizsgálatnak a becsületes tudományos eredménye. Ezt után vizsgálták az Egyesült Államokban, pontosan ugyanezt az eredményt kapták. Tehát a figyelem szétszórtabbá válik, tehát több mindent tudunk, de felületesebben. A mélyebb átgondolásokra nem vagyunk képesek számítógép használattal. Csapám orvos volt, példát adott ebből, nagyon szép példát, amit szívesen követtem. Másrészt kamaszkoromban nem akartam követni, mert az ember minden egyebet kipróbál. Tehát én végzett színházi rendező vagyok, szerződtetett operaénekes voltam az operaházban, országos fizika versenyt nyertem, és a debreceni atommagkutatóban atommagot kutattam. Majd átváltottam kémikusnak, és az szerves kémiai kutatóintézetben Messmer professzor úr mellett a kémiát kutattam. Majd beláttam pár év után, hogy nekem az emberrel kell foglalkoznom. Tehát a tudomány az stimmel, a színészet is stimmel, de nekem az emberrel kell foglalkoznom, és akkor édesapám példája alapján is adódott, hogy hát én inkább orvos leszek. Bizonyos elektromágneses hullámzás eluralja a Földet, akkor annak az lesz a következménye, hogy a rendkívül sok és gyors híranyag következtében az intelligencia visszaszorul, vagy akár megszűnik. Tehát elég élesen fogalmaz a Steiner ebben a kérdésben, mert általában nem szokott. Tehát mindig azt mondja, hogy a tudományos fejlődést azt nekünk támogatni kell, azt figyelni kell, annak az eredményeit fel kell használni, ha nem szabad összeütközésbe kerülni, hiszen hasznos, ha az az igazi tudományos fejlődés. De ebben a kérdésben igen élesen fogalmazott, mert a gondolkodás, az emberi szabadság, a szabad döntések, a véleményeknek a megfontoltsága, az értékeknek a belülre vitele, a fenti, égi, örök emberi értékeknek a belülről való átélése és megfogalmazása, az neki mindig elsőrendű fontosságú volt. Gyakorta tapasztalom a rendelőbe is, hogy ide érkezik az anyuka, ide érkezik a kissé kamaszodó gyerek, olyan sovány, magas egy kicsikét, ideges egy kicsikét, és elmesélik, hogy nem alszik, agresszív, ráütött a testvérére, és állandóan a számítógépet nézi.
És mondták neki, hogy hagyja már abba, ezt nem lehet így csinálni, ez így nem megy, egyébként is olyan pedagógiát követnek, amiben ez nem nagyon fér bele, és a gyerek nem hagyja. Na most akkor én csináljak valamit. Ugye, tehát a szülő azt várja, hogy én ilyenkor akkor adok valami tablettát, vagy csodaszert, vagy ráolvasást, vagy hókuszpókuszt, és akkor a gyerek megnevelődik, és hirtelen leteszi a számítógépet, és sportolni kezd helyette, ami egyébként teljesen rendben van. No, de én ilyet sajnos nem tudok. Sőt, elmesélem, hogy hát bizony ebben a használattal a gyermeknek a hormonháztartása átalakul úgy, hogy ez nem is tudja letenni. Tehát nagyon fontos, hogy ne várjuk el a fiataltól, ha egyszer engedtük. Tehát ha egyszer a gyeplő kiment a kezünkből, és nem hagytuk azokat a határokat fölépülni, aminek föl kell egy fiatal ember életében, vagy gyerek életében, akkor azokat megpróbálhatjuk visszaállítani, de igen nehéz. És nem lehet hirtelen, mert az sok élmény, és abból mindenki, abból káosz lesz, vagy baj. Ezt így nem lehet. Elmesélem a hormonszinteket, és elmagyarázom a szülőnek, a gyerekkel sok baj nincs, a szülőnek, hogy lehet ezt megoldani, és hogy értheti meg az ő gyerekét. A gyerek boldog, a szülőben pedig elkezd tudatosulni, hogy aha, ja, ez a, ja így a baj, ja úgy a baj, és mindkettő számára világossá válik a helyzet. Ezért szeretem azt, hogy értsük meg a helyzetünket. A fiatalnak is, és a szülőnek mindkettő jó szándékú, megértjük a helyzetet, és akkor kötünk egy olyan kompromisszumot, ami általában segít. Az ember saját magát jutalmazza, tehát leül a gép elé, ugyan jól érzi magát, megszokott, kisült magában van, senki se zavarja, és jutalmazza magát. Endogén opoidok termelődnek, tehát marihuánát szed be, tehát pontosan ugyanazok a hatások, amiket elmeséltem, az pontosan ez egy jó érzés, most jól vagyok, most jól megmondom a véleményem, most én tájékozott vagyok, tehát olyan jó elégedett lesz saját magával. És jól oda mondogat. Ez pedig hasonló, meg picit más élményei is vannak, mint ami a reális valóság. Ez pedig nagyon hasonló a marihuánát, az opoidoknak a hatásához, és be se kell vennie. Eset a gyereket a televízió nem tanítja meg beszélni, mert nem tudja utánozni. Az csak az élő ember tanítja meg beszélni, és nem is lehetséges, nem is elképzelhető, hogy intellektuális úton ez pótolható. Körülbelül ugyanolyan veszedelmes kiskorban mondjuk tabletet, számítógépet, tehát a gyerek számára teljesen átláthatatlan, sőt a felnőtt számára is viszonylag átláthatatlan hatást adni a gyerek kezébe, minthogyha pálinkát adnánk a gyerek kezébe, hogy minél hamarabb szokja ezeket a hatásokat. Vekerdi Tamástól hallottam egy képet egyik előadásában, hogy ez olyan körülbelül, mintha a kis palántát tavasszal kitennénk a fagyba, hogy hadd szokja az időjárás nehézségeit. A palántát akkor szokás kitenni, amikor már az időjárás is olyan, hogy a palánta bírja, és a palánta is olyan, hogy bírja az időjárást. Ez egy nagyon szép kép, ezt megjegyeztem. Az én gyógyítási filozófiám alapja, hogy megpróbálok úgy gyógyítani, ahogy az előttem ülő embernek, a betegnek, a segítségre szorulónak a legjobban segít. Ezt ő nélküle nem lehet. Tehát megint alapvető felfogásom, hogy hát az embert akarata ellenére gyógyítani nem lehet. És ez is már egyik alapszabály, tehát ez teljesen természetes. Hogyha aki velem szemben ül, az szívesen próbál alternatív gyógymódot, annak én állok elébe, sőt örülök neki, mert ebben én is járatos vagyok, ugyanúgy, ahogy járatos vagyok a belgyógyászat szabályaiban, hát hiszen belgyógyász szakorvos vagyok. Tehát valahogy megszabjuk a beteg érdeke, a beteg kívánsága és az orvostudomány szabályai szerint valamilyen kompromisszumot kötünk, hogy hogyan gyógyítsuk. A kompromisszum szerint ez a megkötött gyógymód ez vagy segít a betegnek, vagy nem segít. Ha nem segít, akkor váltunk, akkor próbálunk valamilyen mást. Lehet ez pro, lehet kontra, lehet próbálkozni gyógyszerre, de hát a gyógyszernek lehet mellékhatása. Akkor bizony szünet, és akkor meg kell próbálni másképpen. Más gyógyszert adok, hopp, arra is allergiás. No, akkor egy kicsit megfontoljuk, hogy hogyan haladunk tovább. Vagy fordítva, adom a fagyonytejet, de hát a beteg vérnyomása bizony csak fölfele megy. Akkor a pásztortáskát is mellé, de meg a vérnyomása még följebb megy. És akkor eljutunk egy határhoz, hogy na most már itt nem mehet följebb. Látja a beteg rajtam, hogy mindent elkövettünk, ő nem szeretne gyógyszert, azonban mégis szükség van rá, átmenetileg legalábbis, és akkor megkötjük a kompromisszumot, hogy ezt is csináljuk, azt is csináljuk, amazt is csináljuk. Tehát én szerintem ez egy alapvető gyógyítási szabadság, amiben élnünk kell. Ez ellen valahogy a világ olykor kapálózik, bár szerintem sokáig nem tud.
Tehát bizonyos érdekek azt kívánják, hogy ne így legyen, hanem írjuk elő egészen pontosan az orvos számára, mint egy gép, hogyha a vérnyomása ennyi és annyi, akkor ezt és azt kell csinálni. És ha azt nem csinálja az orvos, akkor szakmai hibát követel, és továbbképzésre küldjük. Ha pedig még erőteljesebbek vagyunk, akkor pusztán azért, mert nem azt a gyógyszert írta föl, amit éppen a legújabb trend követel, akkor börtönbe csukjuk. Tehát ma már körülbelül ilyen helyzet van. Ami azért is érdekes, mert pár hónapja hallottam a Hipertonológiai Társaság elnökét Magyarországon nyilatkozni, hogy kedves kollégák, a újabb vélemény szerint a vérnyomás érték ma már ismét visszaállt arra, hogy 100 plusz az életkor. Tehát azok az amerikai tudósok, akik eddig azt mondották, hogy 120 alá kell mindenkinek a vérnyomását vinni, ami szerintem életveszélyes bizonyos esetekben, azok most már azt mondják, amit körülbelül 20 évvel ezelőtt, hogy nem kell 120 alá vinni, nyilván nem ugyanazok a tudósok, ez már egy új generáció, hogy nem kell 120 alá vinni, hanem 100 plusz az életkor. A Magyar Hipertonológiai Társaság még hümmög egy kicsit, hogy a 80 éves embernek hát azért a 180 nem jó, tehát mondjuk legyen 160 és az alatt, 160 alatt és 90 vagy az alatt, de hogy ez 170 vagy 160, azt még nem tudjuk pontosan. Tehát ezek a szabályok, amit felállítunk, ezek pár év alatt akár megdőlnek, akár homlokegyenest ellenkezőjébe fordulnak. Ha túl szabályozzuk ezt a rendszert, akkor az nem jó, mert ezek a túlkapások, ezek nem tudnak gyógyulni. Tehát nem tudjuk visszavenni magunkat ezekből. No, így látom én ezt a homeopátia, vagy alternatív medicína, vagy népgyógyászat kérdését is, hogy eddig tilos volt, ugye én még éltem önkényuralmi rendszerben, a tilos volt és kész. És ez nem volt pardon. Tehát ha egy emberrel elkezdtem beszélgetni, akkor egy óra múlva ott voltak értem, és elvég. Ha már csak egy emberrel is, nyilvánvaló volt, hogy utána ennek következményei lesznek, kisebb-nagyobb következményei. Ma már azért ennyire nincs így, de bizonyos érdekek másféleképpen, de ugyanígy megpróbálják beszabályozni az életünket, ami nem szerencsés. Hogy ezek milyen érdekek, azt is elég jól lehet látni. Tehát a pénz az eléggé tudja szabályozni, hogy bizonyos gyógyászati irányzatok, az egyik elkezdi nyírni a másikat. A természetgyógyászatban is van ilyen tendencia sajnos, tehát az egyik gyár elkezd a másikkal bizonyos versenyhelyzetet kialakítani, és ebben akár tisztességtelen eszközökkel is előnyöket szerezni, vagy nem előnyöket szerezni. Nyilván ez a medicínában is megvan, tehát bizonyos érdekek úgy hatnak, hogy pénzügyileg így jobb neki, vagy úgy jobb neki. Medicínában óriási szerepe van a technikának, a technikai fejlesztéseknek, és ez helyes, és ez óriási eredmény a medicínában. Vigyáznunk kell arra, hogy ezek az érdekek meghagyják a másik oldal, vagy bizonyos más lehetőségeknek is a szabadságát. Ha erre nem vigyázz, hát előbb-utóbb muszáj lesz, mert ha erre billen az egyensúly, akkor vissza kell neki billennie hamarra. Hogy mi végre vagyunk a világon, azt egy idő után minden embernek ezt a kérdést föl kell tennie, hogy ha nem teszi föl, akkor még majd fejlődnie kell. Általában akkor szoktuk föltenni, amikor valami baj van. Tehát eljutunk egy olyan helyzetbe, ahol ezt a kérdést fölkelt, hogy tulajdonképpen ez miért is van. Beteg embereknél gyakorta tapasztalom, halál előtt álló embereknél gyakorta tapasztalom, kilátástalan helyzetben lévő emberek esetében gyakorta tapasztalom, vagy csak, hogyha az ember úgy egy kicsikét elgondolkodik azon, hogy eddig mit csinált, annak mi volt az eredmény, és hogy mire jó ez az egész. Ezt kell csinálni, vagy valami mást kell csinálni, vagy egyáltalán mi végre vagyok. Tehát a kérdés föltevését az ember, ha ezt megkérdezi, én azt nagyon jó jelnek veszem, akkor is, hogyha éppen krízis helyzetben van, mert pontosan ez mutatja a kiutat. Tehát el kell gondolkodnom azon, hogy ki vagyok én, és mi a dolgom. De ha egyszer már megkérdezem, hogy tehát fölteszem azt, hogy van egy én, aki vagyok, és aki egyszer leérkezett ide a világra, és hogy ennek célja van, azaz mi végre, akkor attól fogva rendben van. Mert, hogy én vagyok, az egy következmény. Valaki szeretetének a következménye. A szüleim szeretetének, a családom szeretetének, a tágabb környezetemnek, hazámnak, Európának a következménye, és ha tovább visszük a dolgot, akkor bizonyos szellemi hatalmaknak a következménye, mert hiszen azok nélkül mindez utóbbiak
nem léteznének, sem az a szeretet bennem, ami létezik, mert magyarázhatatlan tulajdonképpen. Ezeket a kérdéseket boncolgatva pedig az ember biztonság, előbb-utóbb biztonságot kap, biztonságra jut, valamilyen eredményt kap. Lehet, hogy az változik később, lehet, hogy az, hogy mi végre vagyok a világ, az bennem is sokáig kavargott. Sok emberben sokáig kavarok. Sőt, van, aki 10 évig e végre van, másik 10 évig meg a végre van a világ. Semmi baj, változott a környezet, változott a feladata, változott a képessége. Általában ez fejlődést jelent, jó esetben reménykedjünk, de ha nem, akkor is változhat. De a kérdést fel kell tenni.